Angol eredetű kifejezéssel fintechként szokás utalni magyarul is azokra a megoldásokra, amik különböző érdekesebb technológiai újításokra építve átalakítják, újra gondolják, vagy akár forradalmasítják a pénzügyi folyamatokat, termékeket, szolgáltatásokat. A technológiai újítások szerepe mindig is fontos volt a pénzügyek területén. Gondoljunk csak a hitelkártyákra például, amiknek az infrastruktúrája 70-es években épült ki, vagy a pénzkiadó automatákra, vagyis ATM-ekre, az 50-es években nyúlnak vissza, vagy akár a pénzutalás lehetőségére, vagy akár a pénzre magára. Ezek mind olyan technológiai innovációk voltak a maguk idején, amik forradalmasították a pénzügyeket. Ami más ma a digitális korban, az az, hogy rengeteg ilyenfajta technológiai újítás születik nap-nap után, amik egyrészt a pénzügyi szektort is megújítják folyamatosan, másrészt meg a pénzügyi szektoron kívül tevékeny cégeknek is a folyamatait, a munkáját segítik különböző módokon. A könyveléstől, a bérszámfejtésen és számvitelen át, a finanszírozásig, vagyonkezelésig, biztosításig, szinte bármilyen területen. De hogy egy magyar vállalkozásnak, egy konkrét vállalkozásnak ma mi az, ami ebből érdekes és hasznos, az egy elég komplex kérdés, és ez az a kérdés, aminek a megválaszolásában segít a Digital Tech elnevezésű, angolul Digital Tech elnevezésű kezdeményezésünk, ami 11 magyarországi szervezet, illetve cég összefogásából született, az EDIH, vagyis European Digital Innovation Hub program keretében. Látogassatok el a weboldalunkra, és ott kiderül számotokra, hogy mi minden személyre szabott tanácsadási szolgáltatással, illetve tanfolyammal állunk a rendelkezésetekre.